Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you this afternoon to our Hare Krishna temple here in Budapest. Hölgyeim és uraim, szeretettel köszöntjük Önöket itt a Hare Krishna templomban Budapesten. We're very honored that such a large crowd has come. Nagy megtiszteltetés, hogy Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you this afternoon to our Hare Krishna temple here in Budapest. Hölgyeim és uraim, szeretettel köszöntjük Önöket itt a Hare Krishna templomban Budapesten. We're very honored that such a large crowd has come. Nagy megtiszteltetés, hogy ilyen sokan eljöttek. Many distinguished guests, and we also have with us national television. Sok különleges vendégünk van, és itt van velünk a Nemzeti tévé is. So thank you for being with us. Köszönjük, hogy itt vannak velünk. As you know, the special event today is a Vivaha Yagya in Sanskrit, wedding. És a mai nap esemény egy Vivaha Yagya lesz, egy esküvő. Two of our Hare Krishna couples will be taking their sacred vows of marriage. Két krisnás házaspár fog házasodni, szent fogadalmakat tesznek. And we are going to be conducting this Vedic marriage, or this Indian marriage, just as marriages have been performed for thousands and thousands of years in India. És mi fogjuk ezt a védikus házasságot levezetni, ahogy ez már sok ezer éve történik Indiában. Only slight difference is, as your host, myself, Indra Swami, and your priest, the priest for the ceremony, I'm going to be explaining as we go on a little what's happening during the wedding. Az egyetlen különbség az lesz, hogy én, aki vezetem ezt a szertartást, és a papja leszek, Indra Swami, fogom közben kicsit magyarázni, hogy mi minden történik. Just so you can understand and appreciate more this ancient spiritual culture. Csak hogy jobban meg tudjátok érteni és értékelni tudjátok ezt az ősi lelki kultúrát. Actually, it's appropriate that you're all here. Igazából nagyon helyén való, hogy mindannyian itt vagytok. Because in India, when there's a marriage, generally, at least in the villages, the whole village comes. Mert Indiában, legalább a faluban, az egész falu eljön az esküvőre. In India, the villagers are kind of like extended families. Indiában a falusiak olyanok, mint a kiterjedt család. Or because it's a simple rural village atmosphere, everybody knows everybody else. Vagy azért, mert ilyen nagyon egyszerű falusi közegben élnek, akkor mindenki ismer mindenkit. So it's not just the immediate family, it's not a closed affair, the whole village comes to the wedding. Tehát nem csak a közvetlen rokonok vannak jelen, hanem az egész falu összegyűlik. It becomes a grand affair. Egy hatalmas esemény. Very joyful, very colorful event. Ez egy nagyon vidám és nagyon színes esemény. They consider the more people, the merrier. Azt mondják, hogy minél többen vannak, annál boldogabb. So thank you for coming, and we'll be asking you to participate also in one sense in the marriage ceremony. Úgyhogy köszönjük, hogy eljöttetek, és megkérünk benneteket, hogy ti is vegyetek részt majd. Ultimately, marriage is a spiritual affair. Végül az esküvő az egy lelki esemény. In Vedic culture, a boy and a girl, they come together to help each other materially and spiritually. Védikus kultúrában egy fiú és egy lány azért házasodik össze, hogy anyagilag és lelkileg egyaránt segítsék egymást. As we know in life, if we were alone, it would be difficult to accomplish most things. Ahogy tudjuk az életben, hogy ha egyedül vagyunk, akkor a legtöbb dolgot nehéz elérni. So we have our family, we have our friends, we have our countrymen to help us achieve the goals of life. Ezért van a családunk, vannak barátaink, vannak a honfitársaink, akik segítenek elérni a céljainkat. But the Vedic scriptures describe the highest goal of life as self-realization. A védikus szentírások szerint az élet legmagasabb rendű célja az önmegvalósítás. Understanding who I am eternally as a spirit soul. Hogy megértsük, hogy kik vagyunk mi, mint szellemi lelkek. Who's the supreme soul, God? Ki a legfelsőbb lélek, Isten. And what is my intimate loving relationship with Him? És mi a mi bensőséges szeretetteli kapcsolatunk vele? So if we need help to achieve the material goals of life, how much more we need help to achieve love of God. Tehát, hogyha szükségünk van anyagi célok elérésére, segítségre, akkor mennyire szükségünk lehet lelki célok elérésére, az Isten szeretet elérésére. So in Vedic culture, ultimately marriage means the husband and wife, they follow the path together back home, back to Godhead, to the spiritual world. Védikus kultúrában a házasság azt jelenti, hogy a férj és feleség együtt követik az utat vissza a lelki világba, az otthonunkba. And for that we need a lot of blessings. És ez nagyon sok áldásra van szükség. So we'll be asking all our distinguished guests here this afternoon to also bless different parts of this marriage ceremony. Úgyhogy majd időnként meg fogjuk kérni a kedves közönséget, hogy megáldják ezt a szertartást. You can do that by applauding when I give the cue. Ezt lehet tenni tapsáltal, majd fogok jelezni. Or if you want to give the ultimate blessings, you can raise your hands like this.
Vagy hogyha a végső áldást akarjátok adni, akkor így feltehetitek a kezeteket. You can try, raise it. Most ki lehet próbálni. And you can say, Hare Krishna. És lehet mondani, hogy Hare Krishna. A little louder. Hare Krishna. Very good, thank you. That way you can bless them for a successful marriage, materially and spiritually as well. Így módon meg tudjátok áldani őket, hogy sikeres legyen a házasságuk, anyagilag és lelkileg egyaránt. So we apologize for being a little late. Elnézést kérünk, hogy egy kicsit késtünk. But aren't weddings usually late? Hát nem mindig késnek az esküvők. I don't think I've ever been to a wedding that started on time. Azt hiszem, még nem volt olyan esküvőn, ami időben kezdődött volna. And our excuse is the two brides. They've been getting dressed for about a week now. És hát mi a mennyasszonyokra tudunk hivatkozni, már egy hete készülődnek. And their beautiful saris and the flower arrangements and the face painting, it does take quite. They just arrived as I was speaking Gyönyörű here. szárit viselnek, gyönyörűen fel vannak díszítve virágokkal, éppen most értek innen. So we are ready to begin this auspicious function. Készek vagyunk elkezdeni ezt a kedvező szertartást. Now, as I said, the addition to this ancient ritual which we're following, this Vivaha Yajnas, I'll be explaining things as we go along. Ahogy mondtam, miközben zajlik ez az ősi szertartás, ez a Vivaha Yagra, el fogom magyarázni, hogy mi minden történik. So first of all, in Vedic culture, at the marriage, the groom arrives first. A védikus kultúrában az esküvőkor először a vőlegény érkezik meg. Today we have two grooms coming. Ma két vőlegény fog jönni. Gopi Krishna Das and Namarucha Das. And they're going to be coming from the back here, accompanied by their friends, singing auspicious hymns. És innen hátulról fognak érkezni a barátaikkal, akik kedvező himnuszokat énekelnek. They'll come up onto the stage as the priest will greet them and give them some gifts. Följönnek a színpadra, és a pap fogadni fogja őket, ajándékot fognak kapni. And then they will stand here on the stage in anticipation for their brides to come. És aztán itt fognak állni a színpadon, és nagyon fogják várni a mennyasszonyokat. A few minutes later, the first bride will come riding in a palanquin. Néhány perccel rá megérkezik az első mennyasszony egy gyaloghintóban. With her girlfriends, also singing auspicious prayers. Szintén a barátnőivel, akik kedvező himnuszokat énekelnek. She'll come on the stage and she'll circumambulate her husband 7 times. Föl fog jönni a színpadra, és 7-szer körüljárja a vőlegényét. And then the other bride will come and she will circumambulate her husband to be 7 times. Utána megérkezik a másik mennyasszony, és ő is körbejárja a vőlegényét 7-szer. And then we'll take it from there. És utána majd folytatjuk. So I'd like to ask all of you to please rise to receive the grooms who will be joining us on the stage now. Szeretnének megkérni benneteket, hogy mindenki álljon fel, hogy köszöntsük a vőlegényeket. Thank you very much. You can come with the kirtan party. Hare Krishna. Kirtan csapat. Friends who come here, they're friends anyway, so they're willing to do for their happiness. Mindenki felrakhatja kezét. Hare Krishna!
Thank you. Please come forward, gentlemen. Om Sadhu Bhavamastam. Üdvözöllek, érezd magad kényelmesen. Szépen fogadtál. Okay, you come forward. Etani Ganda Pushpa Vasham Shiyom Varaya Namaha. We're presenting the grooms some gifts on this auspicious day of their marriage. A házasság alkalmából ajándékokat adunk a vőlegényeknek. Okay, thank you. So Gauranga, you can take those gifts now, put them to the side. We'll take the gifts back and give them back at the end. Elveszük az ajándékokat, majd a végén visszakapják. Okay, you can come stand here, gentlemen. Ide jöttek előre. I'd like to introduce you to Namaruchi Das, Szeretnének bemutatni benneteket, ő Namaruchi Das, and this is Gopi Krishna Das. ő pedig Gopi Krishna Das. Please give them a big round of applause today to the auspicious day of their marriage. All right, so now please turn around and we'll receive the brides-to-be today. Most First one's going to come on the palanquin. fogadjuk a mennyasszonyokat. You can bring the brides. To them now. Yeah. When she comes up, we'll start with your time. Well, when the bride comes, the first bride.
Now we're going to be receiving the second bride. Most várjuk a második mennyasszony. So the couples will face each other. Most egymásra szemben állnak a párok. And the husband will very carefully take off the veil of his bride-to-be. És a férjek nagyon óvatosan leveszik a mennyasszonyoknak a fejéről a fátylat. And the girl will garland the boy first. És először a lányok a virágfüzért akasztanak a fiúk nyakába. And the boy will garland the girl. A fiúk a lányok nyakába. And they'll turn and face the audience. És forduljatok a közönségre. Put your hands in the air and say Hare Krishna. Tegye a kezét a levegőbe és mondja, hogy Hare Krishna. Thank you so much. You can all be seated. Thank you. Köszönjük szépen, foglaljanak helyet. So on my right we have Namaruchi and Nilamani Chakravarti. Jobb oldalamon látjátok Namaruchit és Nilamani. And here on the left we have Gopi Krishna Das and Anjavati Dasi. A bal oldalon pedig Gopi Krishna Das és Anjavati Dasi. Before we begin, I'd like to ask Mother Manjari to explain briefly what their service here is at the temple, because I'm a guest as well. Mivel én is egy vendég vagyok, most megkérem Manjarit, hogy egy pár szóban mutassa be őket. Namaruchi Prabhu itt a templomunk rendjért felelős, egy templom menedzser, a tisztaságért, a belső működésnek a megfelelő minőségért és a vendégfogadásért. Nilamani Chakravarti Mataji, ő a kommunikációs csoportunknak a tagja, és ő felelős a kapcsolattartással különböző személyekkel, vendégekkel, akik jönnek hozzánk. Gopi Krishna Prabhu a szakácsunk és zenész is. Anjavati Mataji szintén a kommunikációs csoportunknak a tagja. Okay, again a round of applause for their wonderful service here at our temple in Budapest. Légy szíves, tapsoljátok meg a csodálatos szolgálatukat. We're also graced this afternoon by many of the relatives of the two couples. A két párnak sok rokona is jelen van ma. Manjari will tell us who's here, and we'll be giving them garlands as well. Majd el fogjuk mondani, hogy kik vannak, így megkérnénk a szülőket, hogy álljanak fel, és virágfüzért szeretnénk átadni. They could please stand. And we have garlands for all of the relatives. És itt vannak a virágfüzérek a rokonoknak. Haribo. You can clap for every garland, it's okay. Lehet folyamatosan tapsolni.
Okay. I'd like to say to all the relatives, you have wonderful children. They're some of the best devotees we have in our movement. Csak a rokonoknak szeretném mondani, hogy csodálatos gyermekeik vannak, a legjobb hívők itt a mozgalmunkban. You've done all the good work. We're just adding the finishing touches. Csodálatos munkát végeztek, mi most már csak a végső igazítást So csináljuk. congratulations. I'm sure this is a very special day for all of you as well. Biztosak vagyunk benne, hogy ez egy különleges nap a számunkra. So please be seated. Mindenki foglaljon helyet. Thank you so much. At this part of the ceremony, the father gives the bride away to the boy. Most a szertartásnak az a része következik, amikor az apa elajándékozza a lányát a fiúnak. So Mataji's father is here, so we'd like to ask Anjavati's father to come up on the stage and give her away. Okay. Come over this way here on the side. Is that the father there? No, I have a father. Oh, your grandfather's there. Okay, all right. That's grandfather. Okay. Grandfather, would you like to come up and you can give the granddaughter away? Thank you. This part's not rehearsed, so just bear with us. We didn't have the relatives here in the morning when we were rehearsing. Reggel nem voltak itt a rokonok, amikor a főpróba volt. Légy szíves, tartsatok ki velünk. So we're going to ask the couples to face each other. Megkérjük, hogy a párok forduljanak egymáshoz. And the man is going to put his right hand out, and we're going to put some sandalwood paste, some auspicious sandalwood paste onto the hand. És kedvező szantálpéppel bekenjük. And then the bride will put her hand on top of her husband to be. Az ő kezét a leendő férjének a kezére. Okay. All right. Now we have a little paper here which we've given the father, and he's going to read that paper and give the daughter to the groom. Most megkérjük az édesapát, hogy erről a kis papírról, amit adtunk, olvassa fel a felolvasnivalót, és adja oda a mennyasszonyt a vőlegénynek. Elnézést, a szemem kicsit könnyes. Hogy sokáig Anjavatiról én gondoskodtam. Bárcsak a legfelsőbb úr odaadná ezt a szép ruhába öltöztetett, feldíszített, egészséges és megfelelő korba levő leányt vőlegényének, Gópi Krishna Prabhunak. A nap, a hold, az úr és baktáj szeme láttára. Oly sokáig Nílamamiról gondoskodta, és bárcsak a legfelsőbb odaadna ezt a szép ruhába öltöztetett, feldíszített, egészséges és megfelelő korban lévő leányt a vőlegénynek. Námarucsi nem látom, nincs itt. Prabhunak. A nap. A hold az úr és baktáj szeme láttára. Elnézést. Szemüveg. You can put the garland. Okay. We're going to consecrate that auspicious ritual by pouring milk and rose water over their hands. Megszenteljük ezt az epizódot azáltal, hogy tejet és rózsavizet öntünk a kezükre. And we'll have kirtan while we're doing that. És közben szól a kirtan. Hare Krishna.
side. Okay. Okay. So we have the two garlands from the ceremony. Most itt van ez a két füzér a And we're szertartásról. going to throw these to the audience. The tradition is that someone who catches this garland, his life becomes very auspicious. Van ez a hagyomány, hogy aki elkapja ezt a virágfüzért, annak az élete nagyon kedvezővé válik. So we all need a bit of spirituality in our lives. Mindannyiunknak szükség van lelkiségre az életében. So please raise your hand if you'd like to catch the garland. Tegye fel a kezét, aki szeretné elkapni a füzért. Okay, we'll throw one to this side. Egyet erre dobunk, Oh! Right there, okay. And one to this side. egyet pedig erre az oldalra. Okay, lucky catcher. Thank you. Now we're going to ask the couple, the very sober, serious part of the ceremony, we're going to ask them to exchange vows. Most egy nagyon komoly része következik a szertartásnak, megkérjük a párt, hogy tegyenek fogadalmat. Again, each of them accepts the responsibility of helping each other through life and all the way back to the spiritual world. Mindketten elfogadják azt a felelősséget, hogy életen át segíteni fogják egymást egészen a lelki világig. As we know, life is not always what we would hope it to be. Sometimes there's obstacles, there's problems, there may even be tragedies. So it's good to have somebody who you love by your side who can help you through those things. Tudjuk, hogy az életben annyi nehézség lehet, annyi tragédia, tehát jó, hogyha van valaki mellettünk, aki tud nekünk segíteni. And can help you achieve the goal of life, love of God. Segíthet abban, hogy elérjük az élet célját, az Isten szeretetet. So that's the vow they're going to take. Ezt a The fogadalmat fogják. father and grandfather, they can take their seats again downstairs. Az édesapának és a nagypapának megköszönjük a segítséget, le lehet ülni most már. Please give them a round of applause for their participation this afternoon. Mindenki tapsolja meg, hogy részt vettek. Do you, Namaruchi Das, accept Nilamani Chakravarti Dasi as your wife and promise to protect her in her progress in Krishna consciousness and live together happily throughout your lives? Elfogadod a Namaruchi Dász feleségedül, Nilamani Chakravarti Dászit, és ígéred, hogy védelmezni fogod a Krishna tudatban való fejlődése során, és boldogan együtt élsz fel egész életedben. Yes, igen. Shrimati Nilamani Chakravarti Dasi, do you accept as your husband Namaruchi Das and promise to assist him in his spiritual development, to be chaste and remain with him happily throughout your lives? Shrimati Nilamani Chakravarti Dasi, elfogadod a férjedül Namaruchi Dászt, és ígéred, hogy segíteni fogod őt a lelki fejlődésben, erényes leszel, és vele maradsz boldogan egész életedben. Igen. Shriman Gopi Krishna Das, do you accept Srimati Anjavati Dasi as your wife and promise to protect her in her progress in Krishna consciousness and live together happily throughout your lives? Shriman Gopi Krishna Dász, elfogadod-e Srimati Anjavati Dászit feleségedül, és ígéred-e, hogy védelmezni fogod a Krishna tudatban való fejlődése során, és boldogan együtt élsz fel egész életedben? Igen. Srimati Anjavati Dasi, do you accept as your husband Gopi Krishna Das and promise to assist him in his spiritual development, to remain chaste and to remain with him happily throughout your lives? Srimati Anjavati Dasi, elfogadod-e férjedül Gopi Krishna Dászt, és ígéred-e, hogy segíteni fogod őt a lelki fejlődésben, erényes leszel, és vele maradsz boldogan egész életedben? Igen. Now we're going to ask the couples to exchange their garlands 3 times. Most megkérjük a párokat, hogy 3-szor cseréljék ki a füzérüket. In Vedic culture, when something's said 3 times or done 3 times, it gives great emphasis, great importance to the A performance. védikus kultúrában, hogyha valamit 3-szor csinál az ember, vagy 3-szor mond, ez nagyon nyomatékossá teszi ezt a dolgot.
Okay, we'll ask them to face the audience again. Get the blessings of the audience. Adjátok az áldásaitokat. Hare Krishna. Thank you. Now we're going to ask a married woman to come forward and tie the chadar of the boy to the sari of the girl. Most pedig megkérjük a segítőket, hogy kössék össze a Prabhunak a csadarját a lánynak a száriával. Again, this has some significance. There's a double knot tied, Ennek is van jelentősége, egy dupla csomót kötünk, meaning that they have to fulfill their material responsibilities to each other, ami azt jelenti, hogy eleget kell tenniük egymás iránt az anyagi kötelezettségeiknek. especially the husband is the breadwinner in the family, has to bring the money home. Főleg a férnek, aki egy a nyertes abból a szempontból a családban, hogy neki kell hazahozni a pénzt, And the wife has to spend the money és a feleségnek pedig el kell költeni azt. in a responsible Krishna conscious way. Egy felelősségteljes Krishna tudatos módon. And again, they have to help each other spiritually. És segíteniük kell egymásnak lelkileg. So often in life, especially in these modern times, we have so little time for our spiritual activities. Az életben, főleg a modern időkben nagyon kevés időnk van lelki tevékenységekre. But we have to remember the goal of life is self-realization. So the couple has to find time, especially in the morning, for their meditation, for the chanting of God's names, for the study of the scriptures, for the worshiping of the deity. De emlékeznünk kell rá, hogy az élet célja az önmegvalósítás, és főleg a kora reggeli órákban időt kell szakítanunk arra, hogy énekeljük az Úr szent neveit, imádjuk a multit, By performing olvassuk a szentírásokat. these daily spiritual activities, we get a strong foundation by which we can advance Ezek a spiritually. mindennapi lelki cselekedetek egy nagyon jó, szilárd alapot nyújtanak a fejlődéshez. So they're all tied up, so we'll continue with the rest of the ceremony. Most már jól össze vannak kötve, úgyhogy We'll ask them to sit in the seats in the back here. megkérjük, hogy foglaljanak helyet itt hátul a székeken. This is where the artistic characteristics of the husband come into place. The artistic tendencies of the husband. She's going to take the sindoor, which is made from different herbs and minerals, a red substance, and place it in the part of his wife's hair, and then put a red dot on her Most forehead. a férjek kiélhetik művészi hajlamaikat. Most az a dolguk, hogy fessenek egy piros csíkot és egy piros pöttyöt a feleség vagy a mennyasszony homlokára. In our Western society, we know a lady is married by the gold ring on her finger. A nyugati világban onnan ismerünk fel valakit, aki házas, hogy aranygyűrűt visel az ujján. The Vedic tradition in India is that a married girl, on the day of her marriage, her husband puts the red sindoor, and every morning for the rest of her life, she puts that red sindoor in the part of her hair, and the red dot on the forehead. A védikus házasságban pedig onnan ismerünk fel egy házas hölgyet, hogy a választékában szindúr van, ez a piros festék, és a homlokán is, amit minden reggel felfest. And especially with the dot, every girl's hoping that her husband has a steady hand on her marriage day. És amikor így a piros pöttyöt teszik így a homloka közepére, akkor minden mennyasszony nagyon reménykedik, hogy nem fog remegni a vőlegényének a keze. Okay. All right. So now we're going to have the couple exchange the rings, and we have two beautiful little girls who are going to come up. Now we're going to ask the couples to exchange their garlands 3 times. Most megkérjük a párokat, hogy 3-szor cseréljék ki a füzérüket. In Vedic culture, when something's said 3 times or done 3 times, it gives great emphasis, great importance to the A performance. védikus kultúrában, hogyha valamit 3-szor csinál az ember, vagy 3-szor mond, az nagyon nyomatékossá teszi ezt a dolgot.
Okay, we'll ask them to face the audience again. Get the Forduljatok blessing to the közösség audience. felé. Adjátok az áldásaitokat. Hare Krishna. Thank you. Now we're going to ask a married woman to come forward and tie the chadar of the boy to the sari of the girl. Most pedig megkérjük a segítőket, hogy kössék össze a Prabhunak a csadarját a lánynak a száriával. Again, this has some significance. There's a double knot tied, Ennek is van jelentősége, egy dupla csomót kötünk, meaning that they have to fulfill their material responsibilities to each other, ami azt jelenti, hogy eleget kell tenniük egymás iránt az anyagi kötelezettségeiknek. especially the husband is the breadwinner in the family, has to bring the money home. Főleg a férnek, aki egy a nyertes abból a szempontból a családban, hogy neki kell hazahozni a pénzt, And the wife has to spend the money és a feleségnek pedig el kell költeni azt. in a responsible Krishna conscious way. Egy felelősségteljes Krishna tudatos módon. And again, they have to help each other spiritually. És segíteniük kell egymásnak lelkileg. So often in life, especially in these modern times, we have so little time for our spiritual activities. Az életben, főleg a modern időkben nagyon kevés időnk van lelki tevékenységekre. But we have to remember the goal of life is self-realization. So the couple has to find time, especially in the morning, for their meditation, for the chanting of God's names, for the study of the scriptures, for the worshiping of the deity. De emlékeznünk kell rá, hogy az élet célja az önmegvalósítás, és főleg a kora reggeli órákban időt kell szakítanunk arra, hogy énekeljük az Úr szent neveit, imádjuk a multit, By performing olvassuk a szentírásokat. these daily spiritual activities, we get a strong foundation by which we can advance Ezek a spiritually. mindennapi lelki cselekedetek egy nagyon jó, szilárd alapot nyújtanak a fejlődéshez. So they're all tied up, so we'll continue with the rest of the ceremony. Most már jól össze vannak kötve, úgyhogy We'll ask them to sit in the seats in the back here. megkérjük, hogy foglaljanak helyet itt hátul a székeken. This is where the artistic characteristics of the husband come into place. The artistic tendencies of the husband. She's going to take the sindoor, which is made from different herbs and minerals, a red substance, and place it in the part of his wife's hair, and then put a red dot on her Most forehead. a férjek kiélhetik művészi hajlamaikat. Most az a dolguk, hogy fessenek egy piros csíkot és egy piros pöttyöt a feleség vagy a mennyasszony homlokára. In our Western society, we know a lady is married by the gold ring on her finger. A nyugati világban onnan ismerünk fel valakit, aki házas, hogy aranygyűrűt visel az ujján. The Vedic tradition in India is that a married girl, on the day of her marriage, her husband puts the red sindoor, and every morning for the rest of her life, she puts that red sindoor in the part of her hair, and the red dot on the forehead. A védikus házasságban pedig onnan ismerünk fel egy házas hölgyet, hogy a választékában szindúr van, ez a piros festék, és a homlokán is, amit minden reggel felfest. And especially with the dot, every girl's hoping that her husband has a steady hand on her marriage day. És amikor így a piros pöttyöt teszik így a homloka közepére, akkor minden mennyasszony nagyon reménykedik, hogy nem fog remegni a vőlegényének a keze. Okay. All right. So now we're going to have the couple exchange the rings, and we have two beautiful little girls who are going to come up. We'll have a little kirtan here. Most van két kislány, akik föl fognak jönni ide. These young girls will come up. They've been waiting for weeks for this part of the ceremony, these little girls. And they'll give the rings to the couple.
You can see Gopi Krishna is also putting on a very beautiful gold necklace on his wife. This is called Mangala Sutram. It's also the sign that a girl is married. And she'll wear this necklace actually for the rest of her life. Gopi Krishna Prabhu egy Mangala Sutrát is ajánlott a feleségének, ez egy gyönyörű nyaklánc, amit mostantól az egész életében viselni fog. Both our girls have that Mangala Mind a Sutra. két lány kapott ilyen. Okay, now this part of the ceremony, very unique part of the wedding in India, a cloth is put in front of the couples for a few moments of privacy. Most egy különleges része jön a szertartásnak, amit Indiában hagyományszerűen csinálnak. Egy anyagot fogunk itt kifeszíteni a két pár elé. So we'll put that cloth there, and I'll explain the meaning of that. El fogom magyarázni ennek a jelentőségét. That actually in the Vedic culture, in Indian culture, the marriage day was the first day the boy and the girl met. A védikus kultúrában, az indiai kultúrában az esküvő napja volt az első alkalom, amikor a fiú és a lány találkoztak. Why is that? Because in Vedic culture, the arrangement was made by both sets of parents Miért? Azért, mert a védikus időkben a szülők szervezték meg a házasságokat. on the basis of astrological calculations. You can understand the actual character, personality, desires of an individual. Asztrológiai számítások alapján, amiből meg lehet érteni valakinek a természetét, jellemét. So the parents would consult an expert astrologer, Úgyhogy a szülők elmentek egy kiváló asztrológushoz, find out the characteristics of the boy and the characteristics of the proposed girl, and if they were matching, then there would be a marriage. megnézték, hogy milyennek a fiúnak a jellemzői, és milyennek a felajánlott lánynak a jellemzői, és hogy megfelelőek egymáshoz házasság céljára. And in Vedic culture, very rare if ever there was divorce. És védikus kultúrában nagyon-nagyon ritka volt, ha egyáltalán létezett olyan, hogy vállás. Whereas nowadays, I read a recent report, at least in my country, I don't know about your country, but in my country, 3 out of 4 marriages end in divorce. Tehát mostanában olvastam egy ilyen beszámolót arról, hogy mennyi vállás van, legalább az én országomban minden 4 házasságban 3 felbomlik. Because the characters don't match. In the beginning, they met and they fell in love. It was just something superficial. And then when they had to really live together, their characters were matched. It didn't work. So actually, this is a very scientific arrangement. Mert nem passzolt a természete a két személynek, tehát először találkoztak, és beleszerettek egymásnak, összeházasodtak, együtt éltek, de aztán nem passzolt a természetük, és azért szétmentek. Tehát ez egy tudományos módja megállapítani, hogy két személy fogja tudni együttműködni. So of course, our couples have known each other for quite some time. Persze a mi párjaink már egy jó ideje ismerik egymást. But as I said, we're performing a very ancient tradition here, the Vedic marriage, so we're doing everything according to the book. De ahogy mondtam, egy ősi hagyomány szerint végezzük ezt az esküvőt, úgy, ahogy le van írva a könyvben. So now they've had a few moments of privacy, a little bit to chat on their auspicious wedding day. Most egy pár percig így együtt lehetek, beszélgethettek így az esküvőjük napján. We'll actually give them a few more minutes, and we'll ask a special guest this afternoon, His Holiness Shivaram Swami, to speak to us a few words on the meaning of marriage in Vedic culture. És adunk nekik még egy pár percet, és megkérjük a különleges vendégünket, ő Szentséges Ira Sivaram Swami Maharajot, hogy beszéljen egy pár szót a védikus házasságnak a jelentőségére. Shivaram Maharaj came to Hungary many years ago, practically single-handedly. He started the movement here. Sivaram Maharaj sok évvel ezelőtt jött Magyarországra, praktikusan egyedül, és úgy kezdte el ezt az egész mozgalmat is. And by his good organizational skills, intelligence, and most important, his Krishna consciousness, you can see how Krishna consciousness is flourishing in this country. És az ő kiváló szervezőképességének, intelligenciájának és főleg Krishna tudatának köszönhetően láthatjuk, hogy most mennyire virágzik a Krishna tudat Magyarországon. And he is the spiritual master of most of the devotees in this country. És ő a lelki tanítómestere a legtöbb baktának Magyarországon. So it's with great pleasure I ask him to speak a few words about this marriage ceremony. Úgyhogy nagy örömmel kérem meg, hogy beszéljen egy pár szót ezen az esküvői You can szertartáson. welcome him and honor him with a big round of applause. Egy nagy tapssal fogadjuk őt. Köszönjük. Hare Krishna. Jó, várjátok. Köszönjük szépen. Egy pár szót csak náma szeretném először üdvözölni mind a vendégeket, szülők, rokonok, akik eljöttek a mai ünnephez, erre a nagyon különleges esküvőre, ami ebbe a Krishna tudati mozdalomban mi komolyan vesszük, mint egyik mondjuk legfontosabb lépés Krishna felé. És amikor Istenről beszélünk, vagy Krishnáról beszélünk, akkor nem egy elv, vagy valamiféle elképzelt energiáról van szó,
Itt Istenről van szó, jelenti, hogy a legfelsőbb személy, az eredeti személyről. De amikor személyről van szó, akkor nem olyan személy, mint mi közönséges emberek vagyunk, ugye mi itt vagyunk ebbe a világba, már az bizonyíték, hogy nem vagyunk Isten. Isten nem csinál ilyen hibákat, hogy egy ilyen nyomorult helyre eljönne, mint ebbe a világba. De ő elég bölcs és elég kegyes, hogy ő teremt egy ilyen világot nekünk, ahol a nem olyan bölcsök, akik ellenállnak az Úrnak a célja ellen, tudnak kiélni ezt az illúziót, hogy hát mi független vagyunk Istenben. Hát valaki hiszik Istenben, valaki nem hiszik. Nekem ez a vallás, valaki másnak a másik vallás. Van nekünk annyiféle elképzelés, és ezek az elképzelések, ezek hasonló, mint gyerekek, amikor mondjuk játszanak. Hogy valaki játszik, hogy ő egy felnőtt, valaki játszik, hogy ő egy katona, valaki játszik. Annyiféle szerepeket játszunk, de valóság az, hogy mi csak Istennek a szolgája vagyunk, és nem vagyunk semmi más. És mindezek a másik elképzelések, hogy mi vagy magyar vagyunk, vagy angol, vagy amerikai, vagy férfi, vagy nő, vagy fiatal, vagy ezek mind szerepek, és mint szerep, hát egy szerep az illúzió, ez nem a valóság. A valóság az az, hogy mi a legfelsőbb Úrnak, a legfelsőbb személynek, mi vagyunk az ő szolgái, és a szolga az a lélek, az, aki ebbe a testbe van, az, aki ad energiát, életet, én testemnek, te testednek, mindegyik testben van egy forrás, egy lelki forrás, ez az, aki mi vagyunk. És amikor mi tisztában vagyunk a lelki azonosságunkkal, akkor Krishna tudatos vagyunk. És ez most mindegy, hogy én keresztény vagyok, vagy zsidó vagyok, mert hát keresztényeknek ugyanolyan lelke van, mint a zsidóknak, mind a hinduknak, mind a muszulmánoknak. És amikor tudom, hogy ez a léleknek van örök kapcsolat Istennel, aki a legfelsőbb lélek, a legfelsőbb személy, a tökéletes személy, az a hatalmas személy, aki mindenhol van, mindent tud, de ugyanakkor a saját lelki világban, a saját helyiségében van, ahonnét ellenőröz minden, ami történik. És amikor ez a kapcsolat teljes mértékben él bennünk, akkor mi hívjuk ezt a kapcsolatot Krishna tudatnak. Szóval olyan tudatban vagyunk, hogy én vagyok Istennek a szolgája. És azért Krishna tudatban, amikor valaki így egy ilyen házasságban részt vesz, ez azt jelenti, hogy ez a kapcsolat, ez most fog segíteni. Még jobban fog segíteni, hogy fogok én Krishna tudatos lenni, mert így fiú és lány, férj-feleség, ők fogadalmat vesznek arra, hogy mindig fogják emlékeztetni egymást, hogy te Istennek a szolgája vagy. Hogy nem, hogy hát te férjem vagy te feleségem vagy, ez is ott van, de ez a háttérben van. De a fő dolog, ami van, az, hogy nekünk a fő dolgunk szolgálni az Urat, és megtalálni ebbe az életbe azt a szilárd, biztos valóság, ami fog minket vinni ki ebből a világból, és vissza az eredeti otthonunkhoz, a lelki világba, ahol örökké vagyunk Istennek a személyes szolgája, és ahol ottan tudunk, hát mindig nekünk van annyiféle viszonyunk, de ottan nekünk a fő kapcsolat, a fő barátunk, a fő szerelmesünk, a fő mesterünk, az a legfelsőbb Úr, és abba a kapcsolatba mindenki más, vagy minden más kapcsolat, ami nekünk van, az abba a helybe esik, mint annak a fő kapcsolatnak a szolgálata. És akkor azért kérjük, és már itt nem tudom, sokat mondtak egymásnak,
De mostan azért kérjük, hogy mindenki adja azt az áldást ezeknek a házaspárnak, hogy azért a célért, amiért ők házasodnak, azért, amíg ők elfogadják egymást, hogy ők is tudjanak ehhez a legfelsőbb személyhez közelebb jönni, hogy sikeres legyenek ebbe az életbe. És akkor lehet elkezdünk tapsolni, hogy felrakjuk a kezünket, és mondjuk, hogy Hare Krishna! Le lehet venni. Lehet, hogy pihentek egy kicsit. Újra itt vannak velünk. A big round of applause, our happy couples today. Tapsoljuk meg a boldog párjainkat. We're going to ask them to come to the front of the stage. Megkérjük, hogy jöjjenek ide a színpad elejére. And the husband is going to point to the pole star in the sky. És a férje a sarkcsillagra mutat az égen. We all know the unique nature of the pole star. It remains fixed in the sky. And like the other stars that move, it's always in one place. Tudjuk, hogy a sarkcsillagnak az a különleges jellemzője, hogy ellentétben a többi csillaggal, amelyek mindig mozdulnak, a sarkcsillag mindig szilárdan egy helyen van. So in days of yore, the sailors on the sea, they could find out where they were by referring to the pole star, which was always fixed. A tengerészek a vizeken onnan tudták mindig megtalálni, hogy merre kell menniük, hogy a sarkcsillagot keresték. And now the bride is going to say a prayer, a mantra from the Vedic scriptures, which asks the Supreme Lord to allow her to remain fixed in the service of her husband, her spiritual master, and God within this lifetime. És most a mennyasszony egy imát fog elmondani, hogy ő is ilyen szilárd lehessen a lelki tanítómestere és Isten szolgálatában. Om Dhruvam Asi Dhruva Aham Patikule Sri Vishnu Vaishnava Seva Sabhuyasam. Ó sarkcsillag, mindig szilárd, bárcsak én is ilyen szilárd lennék férjem házában, Vishnu és baktái szolgálatában. Om Dhruvam Asi Dhruvam Aham Patikule Sri Vishnu Vaishnava Seva Sabhuyasam. Now the husband will also say a prayer. Most a vőlegény, ahogy a férj is mond egy imát. Om Dhruva Duya Dhruva Prithvi Durvam Vishvam Idam Jagat. Om Dhruva Jaun Dhruvaya Prithvi Durayam Vishvam Idam Jagat. Szilárd az ég, szilárd a föld, szilárd a világ, szilárd az univerzum, szilárdak a hegyek, szilárd ez a feleség a férje házában, Vishnu és baktái szolgálatában. Okay, please give your blessings one more time. Légy szíves, adjátok az áldásaitokat. Now we're going to ask the couples to face each other and put their hands out. Most megkérjük, hogy álljanak egymással szembe, a párok. Yeah. És nyújtsák ki a kezüket. Okay, and they're going to speak to each other from the heart. És most egymáshoz fognak szólni a szívükből. First the husband. Tudatosan fogadlak el, ahogy te is tudatosan fogadsz el engem. Bárcsak együtt maradnánk, és együtt hallgatnánk vidám szavakat. Bárcsak mindig egészségesek lennénk. Bárcsak mindig együtt tudnánk szolgálni az Urat. Elfogadlak téged társamul az életben. Nem őrzök meg semmi titkot, semmit nem titkolok előled. Mindent megosztok veled, amit élvezek, és együtt tartunk ki rendíthetetlenül az igazság, a dharma útja mellett, és boldogok leszünk mindig a Krishna tudatban, és együtt szolgálni. Tudatosan fogadlak el téged, úgy, ahogyan te is tudatosan fogadsz el engem. És remélem, hogy egész életünkben Krishna tudatosul és boldogan fogunk élni. Elfogadlak társamul az életben, semmit nem titkolok el előled, mindent megosztok veled, amit élvezek. Együtt tartunk ki rendületlenül a dharma útja mellett, mindig boldogak leszünk együtt Krishna tudatban. Stones. The two stones. Okay. Now we're going to ask the couples to come behind the fire arena here. Most megkérjük a párokat, hogy jöjjenek ide hátra a tűz mögé. And with the help of their girlfriends, the girls are going to put their right foot onto a stone which is just behind the fire sacrifice. És a
barátnőik a jobb lábukat rá fogják helyezni ezekre a kövekre, amik itt vannak a tűzáldozat mellett. Right foot. You can help her with the right foot. Now the lady's right foot is upon the stone, and husband is going to say a mantra. Manjari will go there. You can light now. You can say the mantra. Om imam asmanam arova asmena tvam shira bhava. Lépje kőre, és mint egy kő létszilárd az Úr lótuszlába iránti odadásban, semmisüljenek meg azok, akik bántanak, sose kerülj hatásuk alá. Om imam asmanam arova asmena tvam shira bhava. Now the wife will say her prayer. Omiyam nari upabrute agnolajan avapante. Miközben Ladzsát ajánlok a tűzbe, így szólok. Legyen a férjem hosszú életű, éljen 100 évig, bárcsak az Úr iránti odadásunk virágozna. Omiyam nari upabrute agnolajan avampati. And while our priest is lighting the sacred fire, we're going to have a short kirtan. You can put the grains into the wife's. Kissing. Okay, so you can put the grains. Now go down 3 times. Now the couples are going to circumambulate the sacred fire 3 times. Most 3-szor körüljárják a tüzet. Okay. This is a very nice part of the ceremony. Now we're going to ask the couples to take 7 steps. Most egy nagyon szép részén a szertartásnak megkérjük a párokat, hogy tegyenek 7 lépést. Again, we keep emphasizing marriage means helping each other materially and spiritually. So these are 7 steps of material and spiritual progress. Ismét hangsúlyozzuk, hogy a házasság célja anyagilag és lelkileg segíteni egymást, úgyhogy ez 7 lépés lesz az anyagi és lelki fejlődés felé. I'll be chanting the mantra, and as I chant the mantra, the couples will take the step forward, and Manjari Devi Dasi will give the translation of that mantra. Én fogom mondani a mantrákat, és ahogy mondom a mantrákat, akkor a párok lépni fognak, és aztán hallhatjátok majd a fordítást. Okay, so our couples ready? You can stand, Mataji, over here. Okay.
So you have to move a little over this way. Just squeeze up because we have a small stage. Kicsit Alright. menjetek közelebb egymáshoz, egy kicsit pici ez a színpad. Okay, right foot forward first. Tehát először a jobb lábbal léptek. Om Ekam Ishe Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu erőhöz vezetne. Om Dvayuje Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu hatalomhoz vezetne. Om Trinivrataya Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu fogadalmaitok betartásához vezetne. Om Chatvari Maya Bhavaya Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu boldogsághoz vezetne. Om Pancha Pasabhyo Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu sok tehenet ad be nektek. Om Sadvayash Prasaya Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu megsokszorozná lelki vagyonotokat. Om Sapta Sabhabhyo Hotrabhyo Vishnu Tvanayatu. Bárcsak az Úr Visnu a 7 áldozat megtartásához vezetne benneteket. Now we're going to ask the Supreme Lord in his beautiful form as the deity in our altar to please bless them. They're going to offer their obeisances now to our beautiful deities. Urat, akik itt vannak ebben a gyönyörű formában, hogy ők is adják az áldásaikat a párokra, és lehódolnak elettük. When I'm chanting the mantras, you can play a little drone in the background. Okay, we're going to ask the couples to take their seats next to the sacred fire. Megkérjük a párokat, hogy foglaljanak helyet itt a szent tűz mellett. I'm going to be the priest this afternoon. I'm going to chant the sacred mantras as I pour clarified butter or ghee into the fire as an offering. Én leszek a pap a mai szertartáson, és tisztított vajat fogok a tűzbe ajánlani. In India, every auspicious function, the birth of a child, the name-giving ceremony, the first day the child goes to school, with marriage, it's all accompanied by a sacred fire yagya. Indiában minden kedvező szertartást tűzáldozat kísér, amikor megszületik valaki, amikor kezd felnőni iskolába, meg mindenféle szent szertartáskor. And as I chant the mantras, the couple is going to take these grains, and at the end of each mantra, I'll say svaha, which means let there be all auspiciousness. És ilyen gabonát fognak a tűzbe dobni a házas párok, és amikor fogom mondani, hogy svaha, ez azt jelenti, hogy bárcsak minden a kedvezőség lenne. And they will throw the grains into the fire. És ezután fogják bedobni a tűzbe. At the end of the fire yagya, they'll stand and they'll place a banana into the fire. És a legvégén a szertartásnak egy banánt fognak a tűzbe helyezni. It signifies offering our very self in devotion to God. Azt jelképezi ez, hogy önmagunkat odaadással felajánljuk az Úrnak. So a very wonderful way to make sacred this auspicious wedding ceremony. Ez egy nagyon csodálatos mód, hogy szenté tegyük ezt a kedvező szertartást. It takes about 10 or 15 minutes. Ez kb. 10-15 percig. And there's a few more performances before the final end of the marriage. És aztán még lesz egy pár része a szertartásnak, míg véget ér. So when I say svaha at the end of the mantra, you can also repeat. You can also say svaha after Amikor én me. mondom, hogy svaha a mantrák végén, akkor ti is ismételhetitek majd ezt, hogy svaha. Okay. Do you want to hold this one? Om agyantimirandasya ginangena shalakaya chaksurmilitam jena tasmai si gurave namaha svaha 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 Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam Svaha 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 Vandeham Shri Guru Shri Parakamalam Shri Gurun Vaishnavam Scha Sirupam Sagajatam Sahagana Aganatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Pradijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita
Shivishakanvitamscha Swaha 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 Namo Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Swaha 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 Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Pasyacha Deshatarine Swaha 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 Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktisiddhanta Saraswati Tinamine Swaha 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 Shiva Shabanavi Devi Daitaya Kripadhaye Krishna Sambandha Vignaya Daite Bhavave Namaha Swaha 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 Madhurjvala Pramadya Shirupanuga Bhaktida Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Swaha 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 Namaste Gauravani Shrimurtaye Dinatarine Rupanuga Viruta Apashadanta Dantaharine Swaha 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 Namo Gorakishoraya Sakshad Vairagya Murtaye Vipralambara Sambhore Parambujayate Namaha Swaha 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 Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namine Gora Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Swaha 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 Gora Vibhava Bhumeshtwan Nideshta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Shri Jagannathaya Te Namaha Swaha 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 Vanchakalpatarubhyascha Kripasindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Swaha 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 Namo Mahabharanaya Krishna Prem Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gautuse Namaha Swaha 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 Vanchakalpatarubhyascha Kripasindhubheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Swaha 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 Panchatatvatmakam Krishnam Bhaktirupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktyam Namami Bhaktashaktikam Swaha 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 He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radhakanta Namostute Swaha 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 Jayatam Surato Pangor Mama Manda Matergati Matsarvasva Parambojo Radhamadana Mohano Swaha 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 Divyat Bindaranya Kalpadhurmada Srimad Vatnagara Simhasanasto
Srimad Radha Shila Govinda Devo Prashtalabi Sevyamanos Manami Svaha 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 Shriman Rasarasambi Vamsivatash Tatashtita Karshan Venushvanar Gopir Gopinatha Shriyeshtuna Svaha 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 Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutta Devi Anamami Hari Priye Svaha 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 Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda Svaha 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Svaha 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 Hare Krishna. Now we'd like to ask the couples to please stand up, and they will put the grains into the fire. Megkérik a párokat, hogy álljanak fel, és szórják a... Yeah, they can hold the banana for now and put the grains into the fire. Először a gabonát szórjátok bele. Okay. Okay. Hare Krishna. All right. And after the following mantra, they will put the banana into the fire. És a következő mantra után pedig a banánt teszik. Namo Brahmanya Devaya Go Brahmanya Hitaya Cha Jagaditaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha Svaha Svaha Svaha. Please everyone raise your hands. Repeat after me. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Okay, we'd like to ask the couples to come to the front of the stage now. És megkérjük a párokat, hogy jöjjenek ide a színpad elejére. As a priest, I'm going to say a special mantra. Mint pap, fogok mondani egy különleges mantrát. Om Avidan Paripanitno Ye Ashadanti Dampati. May those who oppose this couple not succeed. May they pass the hard journey of life pleasantly. May their foes melt away. Bárcsak-e párok ellenségei kudarcot vallanának, bárcsak-e párok az élet nehéz útját boldogan járnák, bárcsak ellenségeik elolvadnának. Nilamani Chakravarti Dasi, Anjavati Dasi, for good fortune I join your hands together so that you may attain old age in the company of your husband. Nilamani Chakravarti Dasi, Anjavati Dasi, összerakom kezeiteket, hogy szerencsé legyen, hogy férjetek társaságában éljétek meg az öregkort. The four Kumaras have given you to your husbands for the performance of household duties as devotees of Lord Krishna. A 4 kumára adott benneteket férjeiteknek, hogy az Úr Krishna baktáiként végezzétek a háztartás kötelességeit. Be gentle-eyed, protecting your husbands. Legyetek szerint tekintetűek, védelmezzétek férjeiteket. Be kind to the animals. Legyetek kedvesek az állatokhoz. Be good-minded and always beautiful. Jó szándékúak és mindig gyönyörűek. Be the mother of many heroes. Legyetek sok hősnek az anyjai. Mothers of life. Életanyjai. And dear to God. És kedvesek az Úrnak. Bring the highest happiness to your families. Adjatok a legnagyobb boldogságot a családotoknak. In this way, be good to all, man and beast. Így módon legyetek jóságosak mindenkivel, emberekkel és állatokkal egyaránt. May the Lord generate progeny in you both. Bárcsak Vishnu utódokkal áldana meg benneteket. May the Lord keep you always together. Bárcsak az Úr együtt tartana benneteket öregkorotokig. Enter now your homes with auspiciousness. Lépjetek most otthonotokba kedvezőséggel megáldva. I'm going to take some water now, some sacred water, and pour it onto their foreheads here. Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And before we give the
final words to this ceremony before we pronounce them husband and wife. I'd like them to both speak, both couples, some words of appreciation for their parents, please. Igen, teljesen véget érne ez a szertartás, és véglegesen férnek és feleségnek nyilvánítanánk őket. Szeretném megkérni őket, hogy egy pár szót szóljanak a szüleikhez. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljöttetek. Nagy szavakat nem tudok mondani, mert úgyis egy nagy család vagyunk, úgyhogy nem nagy dolog történt. Hál' Istennek mindenki eljött, közületek is. Még egyszer nagyon szeretném megköszönni, hogy szüleimnek, lelkitanítómestereimnek, hogy lehetővé tették, hogy ilyen nagyon belsőséges körülmények, nagy családi hangulatban történjen ez az esküvő. Még egyszer nagyon szeretném megköszönni. Hare Krishna! Szeretnék én is mindenkinek külön köszönetet mondani, hogy eljöttek ma. Szeretném megköszönni a rokonaimnak, akiket hosszú idő óta most látok először, a nagyszüleimnek, hogy felneveltek, hogy segítettek anyukámnak, hogy egy olyan értékrendet tudtak adni, hogy így lássam a világot, hogy egy ilyen csodálatos életmódot választottam. Szeretném megköszönni az apukámnak, aki most nem lehet közöttünk, mert már nem él, hogy egy olyan különleges neveltetést adott nekem, hogy mindig el tudtam fogadni minden jó dolgot az életbe, szeretném ezt megtartani. És minden barátomnak, akik eljöttek ma, hogy áldásaikat adják, és így menjünk előre az életbe. Szóval köszönöm szépen mindenkinek. Én is köszönöm, hogy ennyien eljöttetek, és tanulja voltatok ennek a házasságnak. A szüleimtől pedig nagyon szépen köszönöm azt, hogy jó helyre kerültem, és hogy ide kerülhettem ide, és elviseltétek, hogy tényleg itt vagyok, és hogy ti is gyakoroljátok ezt a dolgot, amit én. Ez nekem nagyon nagy könnyesség, és azt ígérem nektek, hogy továbbra is így lesz. És ha ti is így lesztek, akkor a legnagyobb áldásban lesz nektek is részetek. Köszönöm. Én is köszönöm, hogy eljött minden meghívott vendégünk és minden egyéb vendég, és hát különösen annak örülök, hogy lehet, hogy egyébként soha nem jutottatok volna el ide ebbe a templomba, és ez higgyétek el nagyon nagy áldás mindenki részéről, és hát biztos máshogy tűnt onnan lentről a nézőtérről, meg ideföntről a színpadról ez az egész ceremónia. Próbáltam komolyan venni, azaz, hogy átélni tényleg a komolyságát ennek a dolognak, és szeretném kérni külön szüleimet is, és rokonaimat, barátaimat, hogy tényleg vegyék ők is komolyan, mert a lelki élet, ahogy láttátok, nem, tehát ez egy állomás. Nagyon szép volt a ceremónia is, tényleg minden része a Krisna tudatnak külön nagyon szép, de ez csak egy állomás az életünknek, és remélem ti is mind áldásban részesültetek, és ti is tudtok figyelni majd a lelki életetekre ezen túl. Nagyon szépen köszönjük még egyszer, Hare Krishna. We'd like the gentleman to point into the parking lot. I see two beautiful golden chariots there. Szeretnénk, hogy megkérni most a férjeket, hogy mutassanak ki a parkolóba. Két gyönyörű aranyszekeret látunk ott. And we'll read this mantra. Om Su. Om Su Kim Shukam Samavim Vishvarumpam. Om Su Kim Sukam Sarmalim Vishvarupam. Ó, ragyogó asszony, szállj fel erre az aranyszekérre. Nézd pompás kerekeit, melyek az egész univerzumot tartalmazzák. Ez a halhatatlanság forrásos, oly ragyogó, mint a nap. Ezzel viszlek házunkba. Okay, we'd like all of you to rise for the last part of the ceremony. Mindenki álljon fel a szertartás utolsó részéhez. Those of you who have rice, you can come forward here. Kinek van rizs a kezében, az jöjjön ide előre. And I'll give the signal. Hold on. I'll give the signal when to throw the rice. Manjai. És fogok jelezni, hogy mikor lehet szórni a rizst. With the sanction of the Supreme Personality of Godhead, with the sanction of the Supreme Personality of Godhead, Az Istenség legfelsőbb személyisége jóváhagyásával, the spiritual master, a lelki tanítómesterével, the great saints, a nagy szentekével, our beautiful deities, a gyönyörű multikével, and our respected guests. és a tisztelt I now pronounce you jóváhagyásával. husband and wife. Most férje és feleségé nyilvánítalak benneteket.
Haribo. Okay, thank you very, very much, all of you, for being present with us again this afternoon. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk ma délután. On this very, very auspicious occasion of the wedding of these two couples. Ennek a két házas párnak a nagyon kedvező esküvőjén. We're going to ask them to go under this beautiful tree over here for photographs and any gifts you might like to give them. Hogy álljanak itt a gyönyörű fa alá, hogy fényképeket lehessen róluk készíteni, és lehet nekik gratulálni. So just under that tree there, you can take photographs with them and give any gifts. Itt a fa alatt lehet akkor fényképet csinálni róluk, és ajándékokat adni. And very soon we'll start distributing prasadam as well. És hamarosan elkezdődik a praszádomosztás. Meanwhile, let the kirtan of the holy names go on. Addig is halljuk a személyénéklését.